Gratulálok a Szentesnek, összességében azt érzem, hogy jobban akarták ezt a párharcot megnyerni, csak a két mérkőzés alapján maximálisan megérdemelték, mert a 8 negyedből talán 2-t, ha azon a szinten játszottunk, ahogy az egész szezont játszottuk, és el vagyok keseredve, hogy gyakorlatilag így fejeztük be ezt a szezont. Úgy érzem, hogy sokkal több volt benne a részünkről. Megtáltosodott a Szentes a Gábor érkezésével vagy belépésével, ahogy a korábbi párharcunkban a Miskolc is egy nagyot ugrott a Popovics Miki érkezésével. Ugyanazt tudom mondani, mint amit az első mérkőzés után, hogy lehet, hogy kiértékelték, ki videózták azokat a szituációkat, amik nekünk úgymond az erősségünk, és megtalálták a gyenge pontjainkat. Nagyon örülök a Vince beállásának, és hogy fantasztikusan tudott védeni, és ha lehet azt mondani, mostantól az ifjúsági végjátékra koncentrálunk, és ezért is különösen örülök a Vincének a kiváló szerepléséhez, vagy szereplésének, úgyhogy gratulálok még egyszer a Szentesnek, és különösen a Gábornak. Először is szeretnék gratulálni mind a Szentesnek, mind a saját csapatomnak, mert úgy érzem, hogy az előző meccs után és az mostani első fél idő után nagyon szépen visszajöttünk a meccsbe, és igazából ez egy fél idő volt szerintem, ahol igazából meccsbe voltunk az egész párharc során. Hát sajnos kicsit későn kezdtünk el jól játszani, és vereség lett a vége. Köszönöm szépen. Szeretném megköszönni a Balázs szavait. Nagyon jól esik, amit mondott a csapatról, és amit nekem is mondott. Igazság szerint a mérkőzésről fogok kevesebbet beszélni. Nagyon akartuk ezt a győzelmet, amennyire akartuk, annyira nehéz is volt, és ezt a meccset 3-szor kellett megnyerni. Az elején sikerült, úgy tűnt, hogy megnyerjük, aztán utána hirtelen a harmadik negyedben megint azt vettük észre, hogy döntetlen az árás, 7 héttel kezdjük a negyedik negyedet. Utána megint úgy tűnik, hogy megnyerjük, mellett egy maga biztos 3 gólos előnyünk, aztán hirtelen megint 11-10 volt az állás, és utána megint sikerült. Tehát, hogy a mérkőzésnek gyakorlatilag ilyen hullámzó volt a teljesítményünk, de nyertünk, és nagyon örülök, és igazából nagyon boldog vagyok. Az a csapat most egy pár szóban azért, hogy lezárjam az évet, nagyon nagyot ment. Igazából egy lesajnált Szentes volt, és ebből a Szentesből az elmúlt 9 mérkőzésen 2 darab vereség lett, és a többi győzelem lett mind, és egy döntetlen kivételével. Úgyhogy azt gondolom, hogy egy fantasztikus időszak volt, és akár lehetett volna jobb is, de nagyon büszke vagyok rájuk, hogy kibírtak engem, meg végigcsinálták azt a spártát, amit az elmúlt időszakban letettünk itt az asztalra. Azért is örülök ennek a mérkőzésnek ezeken a dolgokon kívül, mert kicsit mindig az van, hogy a győzelem értékét egy kicsit azt határozza meg, vagy leginkább azt határozza meg, hogy ki ellen játszol. És azért értékelem ezt a 2 győzelmet nagyra, mert egy olyan klubot sikerült most megvernünk, vagy jobbak lennünk 2 mérkőzés alatt, aki egy fantasztikus nagymúltú klub, és voltak jó, meg voltak néha kevésbé jó csapata is, de mindig egy dolog volt állandó, az a fantasztikus munka, amit a Balázsék és a Balázs tesz az asztalra, és nekem ez egy nagy megtiszteltetés volt, és nekik köszönhetem, hogy ilyen nagyra értékelem ezt a elmúlt 1 hetet, amit velük játszottunk. És valamilyen szempontból még azért szeretném ezt elmondani, hogy ugye a Vörös Viktort meg engem látnak az emberek mindig a kispadon, de szeretném ezt az egész éves munkát Locskai Józsinak, illetve Horváth Tamásnak is, akik a színfalat mögött dolgoznak a csapattal napi szinten, és nekik is köszönhető, hogy a kapusok is most jó teljesítményt tudtak nyújtani, amit nem mondhattunk el mondjuk az Eger ellen, illetve a srácok gyakorlatilag sérülés nélkül végignyomták az egész szezont, ami egy nagy dolog.
Úgyhogy, és legutolsó és a legfájóbb része ennek az egésznek, hogy 4 játékosunk jövőre nem lesz már a csapattal, úgyhogy Vismek Botond, Magyar Marci, Biros Barnabás és Pete Pista nem lesz itt a csapatnál jövőre már. Ezek a srácok fantasztikus srácok, én nagyon szépen köszönöm nekik, amit tettek ezért a klubért. Nagyon fognak nekünk hiányozni, és köszönettel tartozom, amit megtettek ezért a csapatért, a Szentesért, és most legfőképp azt kell, hogy mondjam, hogy értem is. Nagyon nagy volt velük ez a szezon, és óriási hálával tartozom nekik, és azt hiszem a végére értem, amit szerettem volna elmondani, és örülök, hogy elmondhattam. Köszönöm mindenkinek a szurkolást. Szép volt a búcsú, de összességében ez a fél év volt szép. Azt nem tudom kihagyni, hogy elképesztő sok bántást kaptunk. Igazából az egész szezonban. Gabiértünk, mi Gabiért küzdöttünk, és hát mindig beigazolódik a munka. Nehéz most mit mondani. Köszönöm. Köszönöm Szentes, és akkor köszönöm Magyar Vízilabda ezt a karriert. Ennyi.